Sziasztok, én Peti vagyok, és itt van a GTA 3-nak a következő ilyen hülyülős, baseballütős videója. Most nincs itt velem a haverom. Úgyhogy most csak egyedül csinálom ezt a videót, és most megverem a négercsókot. Szereztünk megélhetőséget. Itt szépen átgázolok. Isten, te hogy nézel ki? Kit buzisztál, te zsaru? Kösz a pisztolyt azért. Gyere ide. Nem igaz. Valakinek headshotot akarok adni. Te megfelelő vagy. Sakalakabum! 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 Sakalaka! Salalala mackó! Jó, ezt kikerüljük. Leütjük. Itt a lilaruhás ember. Futás. Ott a megélhetőség. Sa la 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 la. Köszönjük ezt a bitch and valamit. Dog food. Biztos. De kár lenne a kocsi, hogyha az szét lehetne verni. Csak hogy nem lehet. Na, mindegy. Leütöm ezt a szacht. Téged is leütlek. Csak egy ilyen rövid videó lesz, sajnálom. Sziasztok! Júj, mennyi money! Na, ezt el kell menteni. A lila ruhás embereknél sok money van. Na, én szépen befutok ide, mentek a manival, elmentem a megélhetőséget, sziasztok!